Hogy hogyan használjátok a főzőlapunkat? Megmutatom nektek. Itt az alsó gombbal bekapcsoljátok, mindig tegyetek rá edényt, különben nem működik. Most a bal oldali gombot megnyomjátok, akkor tudjátok állítani a hőfokot, 5-ösről kezdi, itt lefelé tudjátok venni rajta a hőfokot, itt pedig fölfelé. Ha nem ezen szeretnétek főzni, hanem a felsőn, akkor nyomjátok meg a jobb oldali gombot, tegyétek át a fazekat, és már ott is 5-ösön mehet a főzőlap. Majd ugyanúgy megnyomjátok a gombot, lefelé veszitek, vagy fölfelé veszitek a hőfokot. Ha núrára lekapcsoltátok, akkor visszateszitek az első állomásra, és folytathatjátok. Ha megint megnyomjátok, akkor ugyanúgy föl és lefelé tudjátok változtatni. Majd kikapcsolhatjátok. Így kikapcsolt állapotban nem működnek a gombok. 2 gomb nyomásával pedig egy zárat tudtok beállítani, egy gyerekzárat. Így nem működnek a gombok, csak hogyha mindkét ujjatokkal ráteszitek a plusz és a mínusz gombra. Hosszan nyomva tartva tudjátok feloldani, és újra működhet a főzőlap. Bekapcsoljátok, és működik is. Ugyanúgy, ahogy az előbb mutattam. Jó főzést!